Na, sziasztok, szép napot! Hát bejelentkezek, ugye szombat délelőtt van. Az EOS-on inverterünk leesett a falról. Hát tegnap történt egy kis baleset, hát mondhatni balesetnek. Nem tudom, hogy mennyire látni. Bekapcsolom a vakut. Na és persze, hát kiverte le a falról az invertert az én szép feleségem. Hát így jártam, szerelhetünk. Na hát így nézzünk ki. Most jelenleg átraktam a stringet arra az inverterre, és elolvadt a csoki. Mint láthatjátok a pozitív ágon, ugye ott a csoki elolvad, de mindjárt leszedem itt a burkolatot, és akkor megnézzük, hogy pontosan mi is történt. Ugye a vezeték hát az eléggé vastag volt, megmondom őszintén, hát körülbelül kaphatott olyan 20 percig 70 ampert a készüléknek a csatlakozója. Általában megnézem a csatlakozókat havonta, eddig nem volt vele probléma. Hát most valamiért elkezdett olvadni, hát eléggé furcsa szaga is volt, még jó, hogy észrevettem, de mindjárt megmutatom akkor, hogy hogyan is nézünk ki. Átteszem innen a borítását. Így nézünk ki, egy év után hát fújtam rajta egyet, de azért nézzétek meg, hát eléggé poros. Ugye volt itt egy ilyen plexi, hát vékony műanyag, azt leszettem. Ugye hát ez a hűtés szolgálja, hogy oda menjen a hűtés, ahova kell. Ugye, hogy bírja hűteni a tekercseket. Normálisan a hűtőbordát, így mindent, hát nézzük meg. Mindjárt hozok egy fújót, ha megtalálom. Na hát itt van a levegőfújó. Megnézzük, nézzétek, figyeld, milyen por jön. Hát azért van benne. Mondjuk nem olyan vészes, de a javát már lefújtam. Hát az a baj, hogy javát lefújtam. Hát azért nem tudom, hogy látnia. Hát azért eléggé poros. Ugye itt lehet mondani, van szűrő, ami megfogja a port. Ugye ő szívja a meleget, nem fújja. Igazság optimálisabb lenne, hogyha innen alulról ugye fújna fölfele a hideg levegőt, és fölül lenne a kimenet, de hát ezt így alakították ki, sajnálatos módon. És akkor mutatom a probléma fő okát. Ott vagyunk, nem tudom mennyire látni. Hát eléggé szépen beleolvadt, megolvadt az egész. Hát ki fogjuk operálni. Ugye itt a csatlakozóval volt, ezzel a csokival volt a probléma. Hát nem bírta a terhelést. Igazság 70 ampernél többet nagyon nem használtunk akkumulátor szinten, és még így is megolvadt ennyire. Szóval azt lehet mondani, hogy ezek a csokis változatok nagyon nem jók szerintem, mert folyamatos kisebb terhelésre, és azért be tudnak úgy melegedni, hogy megolvadjon, vagy akár egy rossz kontakt végül is. Ugye itt a csavaroknál nem úgy adja át az energiát, melegszik. Szóval minden kötésnél az a probléma, hogy ott nagyon tud melegedni egy ilyen csatlakozás. Ugye náluk azért jobb az eset, mert ők sarúval csatlakoznak, nem nagyon tud mi megégni, mint itt a műanyag, maximum a vezeték. De itt, mint láthatjátok, hát a vezetéknek úgy effektíven semmi baja. Itt a legnagyobb probléma a csatlakozó volt. Na szóval hát 100 szónak is egy a vége, le kell szedni, föl kell rakni a műtőasztalra, és akkor itt ki kell találni valamit, hogy hát ne ez a fajta csatlakozás legyen, vagy ha ez a fajta csatlakozás lesz, akkor ugye hát kicsit minőségibbet belerakni, mert ez nagyon nem jó. Ugye itt a vezeték az 2x16-os, hát 32 négyzetmilliméter, ott látni is, hogy
megolvadt egy darab, ott van. Igazság, nagyon büdös volt, már füstölt szó szerint. Igen, ez van. Át kell alakítani sarusra, de 2x16-os vezetéknél vastagabbat nem is bírsz belerakni, még ezt is éppen, hogy belebírtam rakni. Szóval lehet mondani, akku oldalról, hát nem erre az amperre vannak kitalálva, folyamatos 70 amper. Hát ez van, pedig itt azt írja, ha megnézed, nem tudom, hogy látni-e, hogy DC oldalról végül is 24 volt DC és 158 amper. Szóval ennek a csatlakozónak végül is 158 ampert el kellene viselnie. Oké, hogy csak rövid ideig, de itt csak 70 amper terhelésnél történt ilyen olvadás. Hát 150 ampernél azért 158-nál nem tudom, hogy mi lett volna. Lehet, hogy kigyullad az egész készülék. Hát igen, olcsóságnak megvan a hátránya és az átka. Így néz ki. Szóval itt nem tetszett neki az amperecske. Na hát sikerült kibányászni, így nézünk ki. Hát igen, itt nem tetszett neki az amper. Na hát egy kicsit megpörkölődött, azért eléggé csúnya. Olcsó, kicsi, kínai, de működik. Na gyerekek, kókány BT, sajnos ezt nem lehet máshogy megcsinálni, át van fúrva az alaplap, hát én először, mikor fúróval neki esett István, megmondom őszintén, megállt a szívem, ugye itt átjövünk, és innen vagyunk megforrasztva. Ennyire. Hát így néz ki, kíváncsi vagyok, hogy beindul-e egyáltalán. Ez van, sajnos akkuból most már nem fogjuk terhelni nagyon a kicsikét. Hát írtam a cégnek, majd kiderül, hogy mit válaszol. Meglátjuk azt, hogy mennyire élnek a garanciák az eosonpower.com-nál. Ugye itt leszigeteljük, ide is kap egy kis szigetelést, és megtisztítjuk előtte persze. Így néz ki. Hát na, sufni tuning. Szóval beüzemelésre került az Eoson, kicseréltük a kábelt, ugye? Hát egyelőre ilyen kókány módon van, majd ide kell egy normális sarút fölraknom, vennem kell egy sorkapcsot, és az által lesz. Na most az előbb terheltem 2,7 kV-amperrel. Csatlakozást mindjárt mutatom, bekapcsolom a vakut. Ugye itt így nézünk ki, mint mutattam. Ott van a kábel, na nézzünk ott egy hőfokot. Hát, ott a panelre megpróbálok rámenni. Egyelőre egész jót mutat. 20 fok, 21, 22 van ott. Szóval hát működik. Ezt tesztelni kell folyamatos terhelésnél is, hogy mennyi az annyi, amitől nem fog bemelegedni. Hát remélem, hogy fogja tartani magát itt ez a kötés. Ugye úgy lett kialakítva, hogy át lett furva az alaplap, és hátulról lettek a vezetékek oda forrasztva. Hát így néz ki. Ez van, de legalább működik. Na de jön egy nagyobb terhelés, akkor megnézzük megint. Jelenleg működik az inverter, ugye terhelem egy picit. A string az ezen a
az inverteren van, jelenleg hát 220 környékével jövünk lefele, gyötrelmes időjárásunk van. És mutatom, 22 kWh, hát igen, ez az 50-60 watt környéke, és itt is ez az 50-60 watt környékét adjuk, itt 120 watt, szóval végül is ilyen 400 watt környékével jövünk fele. Úgy vagyok vele, ez bőven elég, ahhoz képest, hogy milyen az idő. Na, de megmutatom, milyen az időjárásunk, szakad az eső. Na hát, ilyen felhőréteg van, valahol arra van a nap, de hát szorcfényünk van. Hát gyötrelmes az időjárás. De nézzük akkor, hogy mit is sikerült alkotni. Hát most már egy jó 10 percet tesztelem 2 kVA-rel, mint láthatjátok. És megmondom őszintén, olyan de nagy melegedést nem veszek észre, mert ez inkább hő. Hát nem akar melegedni. Ott már 16 fok környékére fölmelegszik. Ugye, ha 2000 watt fölé megyek, akkor megy fel ilyen 20 fok környékére. Jó, nincs jó idő, megmondom őszintén, idekint hát 10 fok van. Bent a kazánházban is, ugye, ha nincs fűtés, akkor itt majdnem a külső hőmérséklet van. Annyi, hogy itt nem fagy. Ugye, hogyha kint mínusz van, itt nem fog befagyni, mert be van gyújtva. Ugye? De hát ilyenkor nem gyújtunk be, ilyenkor a klímát használjuk, javarészt csak minimális fűtés van. Most jelenleg, ugye, mivel esik az eső, begyújtottam, de még nem melegedett át a helyiség, de nem melegszik a kötésünk. Hát, nem tudom, hogy eltalálom-e. Mindjárt ott a alaplapot nézem. 17,6, hát valamennyire megyünk fölfele. Ugye, hát ezt figyelni kell. Ezt folyamatosan figyelni kell majd, hogy ez hogy működik. Hát a cég nem válaszolt még. Rájuk írtam, hogy ott a csoki elolvadt. Kiderül, de hát működik. Na de ilyet te ne csinálj, mert azért eléggé veszélyes. Ha van egy ilyen hibás készüléked, akkor inkább garanciáztasd, mert az a tuti. Megmondom őszintén, itt az alaplap is kicsit megpörkölődött, megszenesedett sajnos azon a részen, szóval nem hiszem, hogy nagy életű lesz. Plusz, amit én még hiányolok, ugye, hogyha itt véletlen kigyulladna, nem fog leoldani az inverter, majd ha csak bent eléri azt a hőfokot, hogy leoldjon, mert nincsen neki szenzor. Ide viszont nem ártana egy szenzort betenniük, hogy mérje ott a hőmérsékletet, hogyha eléri azt a 60-70 fokot legalább, hanem kicsivel többet, akkor leoldjon, hogy ne gyulladjon ki. Mint ezeknél például, hát őt is be fogom rakni valószínű ide, bár ő nem hiszem, hogy túl fog töltődni. Plusz nála is van hőszenzor, ami itt található a vezetékek végénél. Mint látjátok, itt ha véletlen kigyulladna, vagy annyira bemelegedne, akkor leoldaná a készülék. Na hát nála ilyen nem fog megtörténni. Csak végül is a bordákon, az MPPT részen és az AC részen vannak szenzorok belül. Itt a kapcsoknál sajnos nincs. Pedig én azt mondom, hogy illene ide is tenni egy hőszenzort, plusz ide is kellene egy szenzor, hogy ugye a bemenő PV oldal, meg az AC oldalt is tudjuk, plusz a DC oldalon, az aksi oldalon tudjuk nézni, hogy hány fok, és leoldjon neked. Hát egyelőre működik. Hát ott látni is, hogy ugye az alaplap az kicsit megpörkölődött, mint látjátok. Hát én azt mondom, ez nem lesz hosszú életű. Hát ez van. Működik, amíg működik. Nagyobb teljesítménye figyelni kell, sajnos, hogy fog működni. Szóval őt már nem fogom merni itt hagyni úgy, hogy hát 2 kW fölött dolgozik. Meglátjuk, egyelőre teszteljük.
Na de, hogyha tetszik a csatorna, tetszenek a videóim, akkor léci, iratkozz fel a csatornára, mert még mindig a nézőknek a 60%-a nincs feliratkozva, közben nektek itt lent csak egy kattintás, nem kerül semmibe, ha feliratkozol. Köszönöm szépen, sziasztok!